Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A több tízezer tonna vas és acél, a több ezer teherautónyi beton nem áll össze magától egy ilyen lélegzett elállító építményé. Az építéshez tervezők, mérnökök és munkások kellenek. És legelőször is kell teremtő gondolat. Tisztelt debreceniek, így képzeljük a jövőt. A magyar szellem, a magyar tervezők és mérnökök, a magyar vállalatok és munkások ilyen alkotásokkal teszik ismét naggyá Magyarországot. Köszönet és tisztelet mindenkinek, aki munkájával hozzájárult a nagyerdei stadion felépítéséhez. A stadion egy régi görög mértékegység volt, mellyel a távolságot mérték. Ma ismét közelebb kerültünk egy stadionnal a világ élvonalához. Kedves debreceniek, a sport képes megváltoztatni a világot, és segít erős és becsületes emberekké nevelni gyermekeinket. Örülök, hogy eljött a pillanat, amikor végre válaszolni tudok a debreceni szurkolók örökzöld kérdésére, hogy hol a stadion. Tisztelt debreceniek, itt a stadion. A nagyerdei stadiont ezennel átadom. Használják egészséggel, lejjék benne örömüket. Hajrá Magyarország, hajrá Debrecen!